100 nap Bringa TV második adás, 9. nap. Bemutatjuk, ahogy Ádám fogat most. Időt kell megtakarítanunk, hogy minél többet tudjunk biciklizni, úgyhogy ilyesmi miatt nem állhatunk meg. Egyúttal bemutatjuk azt is, hogy egy MSX táska, kormánytáskát hogy lehet jól felhasználni ilyesmi célokra, hogy menet közben fogat most. A fogkrémos sajnos nincs kéznél, de megvan. Azt szóljak egyet, nálam van. Most csak... Megpróbálom gyorsan, mert közben meg kell előznünk egy csávot. Mint hogy gyorsan hajtunk közben, vagy gyorsan mosod a fogat? Gyorsan mosni. És még csenget is közben, figyelik? Most szerintem csak imitálj egy 1 perces fogmosást, hogy Bocs, srácok! nézők ne unják el magukat. Jó. Csak így nagy vonalakban. Még visszateszem rá a fedőt, amit még Esztertől kaptam, vagyis hát nálam maradt. Ajaj, Készen vagyunk. Közben jobbra kanyar. Na hát ennyi volt egy fogmosás, egy 100 nap bringás, így most fogat a nyerekben. A viszontlátásra.